Sziasztok és üdv újra a csatornán! A mai videó nem lesz más, mint egy paletta bingo, mert nem most volt utoljára a csatornán, és már nagyon szerettem volna csinálni egyet. És hogyha még nem láttatok ilyen videót tőlem, akkor mindenképpen érdemes megnézni, mert ezek a videók igazi érzelmi hullámvasutak szoktak lenni a számomra. A lényeg, hogy mindig van egy videó, és random fogok színeket húzni, és azokat felaplikálni, és megnézzük, hogy vajon mi sül ki belőle. A mai videó sztárja pedig nem lesz más, mint a Morphe és Jaclyn Hill paletta kollekcióból a Dark Magic paletta. Hát kíváncsi vagyok. Úgyhogy az arcom többi része már fel van téve, csak a szemünkre koncentrálunk. Úgyhogy ha kíváncsiak vagytok arra, hogy mi sül ki ebből, akkor ne kattintsatok sehova. Szóval ezt a palettát választottam, mert ez ilyen sötét színekből áll, és ezzel a palettával csináltam már egy smink videót még jó régen, mikor ez kijött, ez itt lesz fönn, meg tudjátok nézni. És most egy új szabályt fogok kipróbálni, méghozzá. Itt van ebben a, hát végül is ebben az elvihető pohárban az összes színnév, és itt van ebben a másik pohárban pedig a szemem különböző részei, hogy hova fogom felvinni, úgyhogy kihúzok egy színt, kihúzok egy szemrészt, és oda fel fogom vinni. Gyakorlatilag ez lesz a szabály. Mindig próbálok valamit újítani. Viszont mielőtt neki kezdenék, azt szeretném, hogyha a következő Paletta Bingo videó palettáját ti szavaznátok meg. Úgyhogy ide fölteszem, sose tudom melyik oldalon van, de ide fölteszem, ahol tudtok szavazni, és három palettát írtam bele, amelyik legtöbb szavazatot kapja, azzal fogom megcsinálni a következő Paletta Bingót, úgyhogy ti fogjátok tudni eldönteni, hogy melyik paletta legyen a következő, viszont akkor térjünk is rá erre. Ahogy ez szokott lenni, megcsinálom a kihúzás alapján a sminket, utána pedig kiegészítem rúzsa, szempilla, spirállal, stb. És meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Ez most azért is lesz érdekes, mert elvileg ebben a palettában minden szín illik mindenhez, viszont azért ki lehet húzni olyan érdekes kombinációkat, amitől borzasztó lesz, de meglátjuk, úgyhogy kezdjünk is bele. Közjegyző jelenlétében ki fogom húzni az első színt. Jól szeretem összekutyulni, hogy még véletlenül se, és nem fogom visszateszegetni az adott színeket, úgyhogy az első árnyalat az első árnyalat Temptress lesz, és ezt fejből tudom, hogy ez az atom fekete szín, az egyik legdurvább fekete árnyalatom, ami a kollekciómban létezik, úgyhogy reméljük, hogy ez nem a belső szemzugba fog kerülni, mert én akkor megőrülök. Azért elég durva rögtön egy feketével kezdeni, de nézzük. Ettől ilyen izgalmas ez a videó. Ez jön a szemhéjamra, szóval konkrétan ide a szemhéjra. Hát ez egy olyan elég erős és intenzív kezdés, úgyhogy ebből egy füstös szemsmink lesz így elsőre. Úgyhogy ezt a Temptress nevű árnyalatot fogom felvinni egy lapos sűrű ecsettel ide a szemhéjemre. My soul can't be sold, shake me cold, that's hollow ground, that's hollow ground. Wow. Ezt most csak én megközelítőleg applikáltam fel, mert van külön külsővé és mélytővonal színünk, hogy amikor azt kihúzzuk fel, tudjam applikálni, szépen össze tudjam mosni a színeket, de ez eddig erős kezdésnek bizonyult, úgyhogy húzzuk is ki a következő árnyalatot, tehát hogy mondjuk lehetett volna rosszabb, tehát ez mehetett volna mondjuk a belső szemzugba. Az azért mondjuk elég kegyetlen lett volna. Viszont a következő árnyalat, ez nem lesz más, mint... És ezt is fejből tudom, hogy ez pedig ez a legvilágosabb matt krém szín, ami szinte a bőrszínemmel megegyező. Jézus Mária! Ez már halálra van ítélve, ez a paletta bingo. Nézzük, hogy hova kell feltegyem. Légy színe a külső vébe. Please. Szemzug! Ah! Nagyon jó! Ez a lehető legjobb helyre ment, úgyhogy... Puffot fogom használni, ezt az abszolút
bőrszínnel megegyező árnyalatot, és ezt fogom felvinni ide a belső szemzugomba. Mondom őszintén, ez most életmentő volt, mert hát nem sok mindent szerettem volna a belső szemzugomba tenni, de ebből még lehet egy fordított füstös szemsmink. Szóval akkor húzzuk ki a harmadik színt, és még egy árnyalat van, egy ilyen szürkésbarna, ami ehhez a feketéhez jól néz neki mondjuk a mélyítővonalba, de meglátjuk, úgyhogy a harmadik színünk nem más, mint Busted, ami nem más, mint ez a sötét petrolkék matt árnyalat. Végül is ez már bárhova kerül, lehet vele dolgozni, ugye, hogy, úgyhogy húzzuk is ki, hogy vajon hova tegyük, mondjuk a külső vében nem lenne rossz. Nézzük. Mélyítővonal. Jó. Jó, még ezzel is lehet dolgozni, bár kicsit érdekes lesz, úgyhogy ide a mélyítővonalba fogom felvinni. Figyelve arra, hogy ne nagyon hozzam ide a külső V-be, mert oda kerülni fog egy másik szín, viszont utána visszamegyek a feketére és szépen megpróbálom összedolgozni. Hát ez ideig egy elég erős füstös szemsmink lett, hogyha esetleg kihúznám a sötét zöldet a külső V-be, vagy ezt a nagyon sötét barnát és egy világos zöldet az alsó szempilla sorra, akkor az még megmentheti. De ez eddig olyan, nem tudom, én ilyet nem csinálnék magamnak. Viszont akkor húzzuk ki az utolsó előtti színt, ami tényleg döntő lesz, tehát hogy szinte könyörgök, hogy ezt a sötét zöldet húzzam ki. Ez a szín pedig nem más, mint Power Cut, ami ez a metal, hát ilyen ezüstös árnyalat, nem feltétlenül egy ezüst, azért egy kicsit szürkésebb annál, viszont ez egy metal szín. Na már most őszintén szólva, én ezt a külső V-ben nem nagyon szeretném tenni, úgyhogy nagyon remélem, hogy inkább az alsó szempillasort húzom ki, és majd túléljük valahogy. Ez lesz a mindent eldöntő. Szempillasor. Úristen! Gyerekek, elmegyek lottózni. Ha-ha-ha. Jó. Akkor ezt a szint fogjuk használni az alsó szempillasorra, és általában nem. Most már lehet a füvet. És általában ilyen metal árnyalatot nem tennék fel az alsó szempillasorra, most azért örülök, mert még versenyben van ez a két-három sötét szín. Igaz, ez a világos is, de még egy-két olyan árnyalat, ami még megmentheti ezt a sminket, úgyhogy Power Cut megy az alsó szempillasorra. Igaz, hogy az előző paletta bingóra azt mondtam, hogy ez a legszörnyűbb smink, amit kreálni tudtam, de szerintem tévedtem, mert ez a legszörnyűbb smink, amit kreálni tudtam, viszont a külső V maradt hát, úgyhogy húzzuk ki az utolsó árnyalatot, ami nagyon remélem, hogy valamelyik sötét szín. Könyörgöm. Please. El sem hiszem. Esküszöm, elmegyek lottozni. Trickery-t húztam, amit szintén tudok, hogy ez a sötét, bár metál, nem egy túl erős metál árnyalat, de zöld, amit ide fel tudok vinni a külső V-be, és össze fogom mosni ezzel a petrollal és a feketével is, úgyhogy úgy, ahogy de mákunk volt, de azért nem vagyok elájulva.
meg kell, hogy mondjam, hogy az életem legborzasztóbb sminkje valaha. Ha azt gondoljátok, hogy láttatok már tőlem rossz sminket, akkor no, ez a rossz smink. Viszont ez a szép ebben a paletta bingóban, hogy tényleg bármi lehet belőle, kihúzhattam volna akár a világos árnyalatokat is, de tényleg bármi lehet belőle, és ez lett. Úgyhogy most felteszem a szempillaspirált, a rúst és egy-két kiegészítőt, és utána vissza is térek. És hát vissza is tértem, ez volt a maximum, amit ki tudtam hozni ebből a sminkből, de nézzük, hogy mivel is egészítettem ki ezt a nagyon sötét fekete borzalmat. Először is itt a Lovely Glitter szemhétus, ami eszeveszett jó, ezt feltettem ide a mélyítő vonalra. Ha csak gondolkoztál ezen, vagy az arany árnyalaton, ne gondolkozz tovább, menj is vegyél meg, mert ez elképesztő. Én most nagyon-nagyon gondolkozok azon, hogy vegyek mind a kettőben még egyet, nehogy esetleg itt nekem elfogjon. Elképesztően sok pigmentet vesz föl, és gyönyörűen látszódik, tehát ezen is elképesztően látszódik, imádom. Az alsó vízvonalamra az Essence hosszantartó szemszerűzelyet használtam Celavi árnyalatban, ami ez a metal ezüst szín, hogy egy kicsit kiemeljem azt az ezüstöt a szemem alján, ami annyira nem tetszik, de ha már ott van, akkor valamivel mégiscsak úgy éreztem, hogy ki kell hangsúlyozzam. Majd a Makeup Revolution Renaissance Flick szemhétusát használtam, és csináltam ide egy cica szemet, általában egy nagyon rossz minket egy cica szemmel remekül fel lehet dobni, és szerintem egy kicsit jobban összehozta, főleg ezt a nagyon világos belső szemzugot és a hirtelen feketét a szemhéjamon, egy kicsit jobban áthidalja ez a szemhétus. A szempilleimre az Essence Get Big Lashy szempillaspirájt használtam, ez a fekete Volume Boost nevezetű típus, én ezt nagyon szeretem, egyszerű, de nagyszerű. Végezetül rúzsnak pedig egy fekete rúzst választottam, hiszen felgőzzel nem lehet csinálni semmit, akkor már dur bele és legyen full extra. Ez pedig a NYX Liquid Suede folyékony rúzsa Alien árnyalatban, nekem ez a kis mini változat van meg. És hát úgy nézek ki, mint aki nagyon komoly heavy metal koncertre megy, de mégis nagyon csajos akar lenni, vagy mint egy anime karakter, vagy nem tudom. Ez... nem tudom. Nem teljesen az én színeim, de szerintem ezekkel az ezüst ékszerekkel, meg a világos szürke felsőmmel és a felkötött hajjal azért jobban néz ki, mert előtérbe helyezi az arcomat, és most már nagyon világos az arcbőröm, tehát hogy így még inkább látszódik, de én ilyen sminket nem feltétlen viselnék, legalábbis nem ezüst alsó szempillasorral, és általában feketét is úgy szoktam a szemhéjamra tenni, hogy az egy nagyon füstös szem, ami nagyon szépen el van dolgozva, és tényleg nagyon precízen meg van csinálva. Ilyesmit nem feltétlen. Nem mondom, hogy végeredményben nem néz ki rosszul, de nem is olyan, amit úgy én úgy magamtól elképzelnék. Viszont ez a szép a paletta bingóban, hogy fogsz egy palettát, és tényleg bármi kisülhet belőle. Úgyhogy ne felejtsétek el megszavazni, hogy mi legyen a következő paletta, nagyon kíváncsi vagyok a véleményetekre, hogy a három közül ti melyiket szavaznátok meg legközelebbre, úgyhogy végül is elkészültünk ezzel ma is minkkel, írjátok meg róla a véleményeteket, hogy szerintetek ez tényleg jól sikerült-e, ez a maximum, amit ki tudtam belőle hozni, vagy pedig már vége volt ott, ahogy kihúztam az első fekete árnyalatot. Szerintem ez lehetett volna bőven rosszabb is, tehát mondjuk ez a világos szemszín a külső V-be, az mondjuk abszolút borzasztó lehetett volna, vagy a fekete a belső szemzugba, de szerintem ez még egészen tűrhető. De mondjátok el ti a véleményeteket odalent a komment szekcióban. Úgyhogy igazából ennyi volt már ez a mai videó, hogyha tetszett, akkor ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára, hogy le nem maradjatok a többiről, és találkozunk legközelebb is. Sziasztok!